Sziasztok srácok, illetve lányok, üdvözlök mindenkit, én Patrik vagyok. Ebben a videóban az augusztus 1-i update-ről fogunk beszélni, de viszont mielőtt elkezdjük a videót, szeretném megköszönni Versohunnak, illetve Tominak a csatorna támogatását. Nagyon szépen köszönöm srácok, lányok, hogy támogatjátok a csatorna jövőjét, és támogattok engem, hogy minél több tartalmat és videót tudjak és streamet tudjak csinálni nektek. Ne felejtsétek el, ha ti is szeretnétek szerepelni a videó elején, és szeretnétek támogatni a videós, illetve streamer karrieremet, megtaláljátok a linket a leírásban, hogy tudjatok ti is csatornatagok lenni, akár 200 forintért is tudtok csatlakozni, és ezzel is tudtok támogatni engem. Úgyhogy nem is húznám tovább a szót, srácok, lányok, folytassuk is a videót. Mementikus optimalizálások. Úgy tárgyas és hozzáadva, mementikus specializáció, memória fragmentumok. Mementikus specializáció memória fragmentum használata után megszerzed a megfelelő mementikus specializációs hatást. Szezononként legfeljebb 3 mementikus specializáció memória fragmentum használható. Amikor a játékon belüli vezérlőt használod, bizonyos eséllyel véletlenszerű memória fragmentumot szerezhetsz. Minden mementikus specializáció memória fragmentum megsemmisül a szezon végén, és nem kerülnek az Eternal Land raktárába. A mementikus specializáció memória fragmentumok kereskedhetők a játékosok között. Néhány megjelenítési ellen módosítása a mementikus specializáció képernyőn. Optimalizált bizonyos fémrudak halmozása a hátizsákban. Optimalizáltuk a mementus specializációk megjelenítését a felszerelés részletei felúró ablakban. Normál lőszer termelési hozamát 50%-kal növeltük. A Highway Pursuit játékmód gazdagításra került, új Highway Pursuit útvonal hozzáadva a Chalpeak régióhoz, az esemény kezdés ideje mostantól fixen 21.00 szerveridő szerint. A Rosetta Terra autók most automatikusan elejtik a spotleteket, még akkor is, ha a játékos nem támadja meg őket. Megnöveltük a splatet és a jutalom esések mennyiségét. Optimalizáltuk az árutárolási mennyiséget és a kivonás szabályt a Cargo Scramble játékmódban. Bizonyos megjelenítési elemek ellenőrzésének könnyítése. A térkép megnyitása után most rákattinthatsz a Monolith Securement Zero Public Crisis Event, Cargo Conquest és egyéb ikonokra, hogy megnyitsz azok részletező képernyőjét. Harci meghívás funkció hozzáadva a Public Crisis Eventhez. Most már meghívásokat küldhetsz más játékosoknak a chat csatornákon keresztül. Nincs többé visszaszámláló időzítő a Ready gomb megnyomásához, amikor egyedül észre Monolithba vagy Securement Zero-ba. Növelték az alacsony szintű motorok gyorsulását és maximális sebességét. Kissé növelték az offroad járművek és kupék gyorsulását és maximális sebességét. Kijavítottak egy hibát, amely során a járműre szállás után a játékosoknak meg kellett nyomni egy mozgás billentyűt, mielőtt a járművet működtetni tudták volna. Hozzáadtak egy funkciót, ahol egy jármű elakad a terepen, az előre gyorsítás gombot lenyomva, tartva kiszabadíthatod a járművet. Beállítást adtak hozzá az automatikus középpontosítású jármű kamerához. Most már választhatsz, hogy engedélyezed vagy letiltod az automatikus középpontosítást a jármű kezelése közben. Optimalizálták a jármű javítási és módosítási eljárást. A sűrűsan stílűt járműveket most előbb meg kell javítani, mielőtt módosíthatók lennének. Folyamatos ültetés funkció hozzáadva az ültetődobozhoz. Ez a funkció automatikusan újra tölteti a korábban használt magokat és tráját. Kijavítottak egy problémát, hogy a Doomringerrel egy célpont legyőzésekor szerzett támadás buff nem halmozódott. Kijavítottak egy hibát, amely miatt bizonyos típusú sebzések a PvP módban nem voltak hatással a felszerelés összeállítására. Módosítottak egy pattanó célpont választási szabályt, a Black Water többé nem lesz célpontja a pattanó támadásoknak. Módosítottak megjelenített fegyver pontossági értéket, a lényeges attribútumok nem változtak. Fegyver ellenőrzési funkció hozzáadva, amely az akció keretből érhető el. Találat számláló hozzáadva a Chem Abyss Glance-hez. Optimalizálták a látómezőt a vasirányzék használata esetén néhány CAM fegyveren. Az építkezés mostantól tilos a Ripley Marketi madár ijesztő közelében. A kameramagasság opció hozzáadva a beállításokhoz. A játékos most már beállíthatja a karakter függőleges pozícióját a képernyőn. Optimalizálták a vándor mozgási útvonalát. Mostantól egy régión belül hatékonyabban tud mozogni.
A teleportációs törnyök megjelenítésének optimalizálása. Bizonyos deviánsok talalati hanghatásának optimalizálása. Néhány vezérlés funkció és beállítás feloldása. Hozzáadta vezérlő kijelző funkciót, a játékos sosem megtekinteti a jelenlegi verzióit és azok megfelelő funkcióit. Nisa zsákmányáda hozzáadva a Nisa egy NPC kereskedő Spotlight boltjához, aki semleges előidítményekben található. Nisa zsákmányáda a kinyitásakor 30% eséllyel szerezhető legendás mód. Ha a mód nem kerül megszerzésre, akkor az alábbiak egyike szerezhető meg. Acid 200 darab, Premium Fuel 20 darab, vagy pedig Stardust Source 67 darab. A deviánsok képességének szinkronizálása és vezérlőinek optimalizálása. A játékos most már a géngombot megnyomva lépett interakcióba egy szekörment egységgel, hogy szinkronizáljon egy harci deviánst a krendőlbe. A deviánsok visszavonásának, illetve vezérlőinek módosítása. Egy szekörment egység megnyitása után a játékos most már az U gombot megnyomva vonhatja vissza a deviánst. A kamera optimalizálása, amikor egy ágy bútorral lépsz interakcióba. A játékos felépülési idejének csökkentése, miután egy deviáns elkapja, illetve eldobja. Kijavítottak egy hibát, amely sajnos a karakter testének változásai miatt a karok áthatoltak, amikor a közelharci fegyvert használtak. A kamera érzékenységének beállítása újratöltés közben, hogy azonos legyen a célzás közbeni érzékenységgel. A nagy teljesítményű csácsivel rendelkező fegyver újratöltése közbeni kamera vezérlése most már gördülékenyebb lesz. Annak érdekében, hogy könnyebben megtekinthess az összes megvásárolható tárgyat a kereskedőnél, semleges településeken, Claire boltjában árusított tárgyak mostantól szerepelnek a települési boltban. Emellett a játékos most már a W és az S gombok megnyomásával görgethet a párbeszéd opciók között. További hajszín előbeállítások hozzáadva. Az eredményképenyők optimalizálása Rift Space, Sacrament Zero és Dungeon Instance-okban. Hogy kiemeljék a kiemelkedő teljesítményt nyújtó játékosokat. Eredményképernyő hozzáadása The Prime-val és a Stronghold Conquest eseményekhez, amely gratulál a legjobban rangsorolt játékosoknak. A játékos rangsorol alapján különböző stílusos hatások jelennek meg. PC-n a felbontás most már megváltoztatható teljes képernyős módban. A Manibus forgatókönyv optimalizálása a PVS szervereken. Új szerver szintű feladatok és utalmak kerültek hozzáadásra az 5. fészhez. Bejelentkezési esemény. Augusztus 1-én és 8-án és 15-én különleges utalmat adhatsz fel, beleértve az epikus kozmetikumot, vörös pókesztyű és pillangó küldött láda egyet. A utalmak bármikor igényelhetők az esemény vége előtt, szeptember 4-ig. Közelgő események. Vadon Express kezdés augusztus 15-én. Élvez a szágudást a vadonban egyedül vagy csapatban, és szerez értékelést a megtett távolság és az ütközések alapján. Érd el a szükséges értékelést, hogy jutalmakat kapj, beértve a starcsomot és limitált kiadású kozmetikumot. Biztosíts látványt kezdés augusztus 22-én. Az esemény során győzd le az ellenségeket, hogy zsákmányládákat szerez, melyek Spaceman kártyákat tartalmazhatnak. Gyűjtsd a Spaceman kártyákat és közd ki a Spaceman enciklopédiát, hogy jutalmakat kapj. Ezekről bővebb információt az F3 gomb megnyomásával tudsz elérni a játékban, ahol részletesen el tudod olvasni a képernyőn ezen eventeket. A boltban érkeztek új kozmetikai itemek, mind fegyverre, mind pedig öltözetre, illetőlegesen érkeztek bútor szettek is, úgyhogy mindenféleképpen érdemes lecsekkolni, ebben most részletesen nem mennék bele, hogy ezek konkrétan mit tartalmazhatnak, hiszen ezeket ti is meg tudjátok nézni a shop menüben a játékban. A buffixeket pedig le fogom tenni egy listával magyarul nektek a komment szekcióban, ott el tudjátok olvasni. Sok buffix érkezett, van ami hasznos, van ami kevésbé, van amit szerintem észre se vettetek a játék folyamán, hiszen éppen olyan bugokat javítottak ki. Úgyhogy mindenféleképpen csekkoljátok le a komment szekciót, ki lesz pingelve, ott ez a lista, ahol ti tudjátok ezeket a buffixeket ismételten, mondom, magyarul elolvasni. Illetőleg ami nagyon fontos, hogy a jelenlegi Manibus event a játékban, amit beraktak,
Elméletileg ez úgy fog kinézni, hogy rewardot jelenleg nem kapunk érte. Most az, hogy ez a következő fészbe fog bejönni, vagy ezt ebben a fészben már javítani fogják, ezt pontosan nem tudom. Egy dolog biztos, hogy jelenleg ez a Modibus event, hogyha megcsináljátok, nem ad rewardot. Én ezt nem tudtam tesztelni, ezt kommentekben illetőlegesen, és nem kommentekben, hanem live-ba írták nézők, illetve olvastam a szerven is, hogy többen is írták, hogy nem kaptak belőle rewardot, miután megcsinálták. Illetőlegesen az én szerveremen ez a Modibus event, ez ugye egy boss fight, ez egy új event a játékon belül, ez bágos nekem, folyamatosan kidobál a server-server connection errorral, illetőlegesen nagyon laggos, nagyon bágos az egész event, úgyhogy én azt ajánlom, hogy egyelőre ezt az eventet hanyagoljátok. Ha valami újdonság érkezik ezzel kapcsolatban, vagy pedig frissítik ezt az eventet, akkor mindenféleképpen fogok róla beszélni, vagy jelezni fogom felétek. Egy dolog biztos, hogy számomra legalábbis az én szerveremen jelenleg ez nagyon bágos, és nem kapunk érte rewardokat. Ugye srácok, lányok, én nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, mindenféleképpen dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Már nem kell sok az 5000 feliratkozóhoz, kevesebb, mint 100 emberre van szükség, és meg is van az 5000 feliratkozó. Illetve ismételten nagyon szépen köszönöm a csatorna tagoknak a támogatást, ha te is szeretnél csatorna tag lenni, a leírásban megtalálod a linket, és tudsz te is csatlakozni, és tudod támogatni a videós karrierem, illetőlegesen a streamer karrieremet. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, ha valamit esetleg kifelejtettem volna, vagy bármi kérdésetek van, nyugodtan javítsatok ki, vagy kérdezzetek a komment szekcióban. Találkozunk a következő videóban per streamben, addig is, sziasztok!